A szerencsi ravatalozóban családtagjai, rokonai, barátai, egykori kollégái és tisztelői végső búcsút vettek március 23-án 11 órakor Gaspar Andrásnétól, Zsuzsika nénitől. A 90 éves korában elhunyt kiváló tanítót, a fiatalok példaképét egykori tanítványa, Aranyosi Edit búcsúztatta. Az általános iskolai tanárbeszédében Zsuzsika nénit vérbeli, alapos és következetes pedagógusnak nevezte, akit kollégái mindig követendő példaként emlegettek. Gaspar Andrásnénak nyírségi kis településen kezdődött életére szóló pályája. Az elemi népiskolában szerzett élmények hatására döntötte a tanítói hivatás mellett. Zsuzsika néni mindig tanult és tanított. Családjában 5 gyermeket nevelt, amelyből 3 szintén a pedagógusi pályát választották. A gyémán diplomás pedagógusnak Szerencsváros önkormányzata 2001-ben munkája elismeréseként Szerencsváros díszpolgára címet adományozott. A város képviselőtestülete március 24-i ülésén egy perces néma felállással tisztelgett Gaspar Andrásné emléke előtt.